Ebi, nézd csak, mit kaptál a Bibi nénitől. Gyere, nyissuk ki, gyere. Nézd ki, mi van benne. Mit kapott az Ebi? Zacskó, mi van még ott benne? Nézd meg. A kuka. Ezt nem esszük meg, az kuka, jó? De mi van még a dobozban, Ebi? Mi van még ott a dobozban? Nézd csak. Mi van ott a dobozban? Nézd. Meleg! Meleg? Hát ez nem meleg. Mi van ott? Hova mész? A kukához? Oké. Okay. Ki kell dobni a kukába. Gyere! Mi van még a dobozban? Nézd meg! Mi ez, oda Szüsi? Mi az? Mi van ott? Kuka! Ott is van kuka. Kuka! Kuka. Most azt hagyja. Itt van, ez csak. Jó van, elég már. Halló. Papa! Ja, mi van itt? Nézd csak. Ez mi csak? Mi ez itt, Ebi? Te bú. És ez mi ez itt? Buddy! Te Bori. És ez? Kacsa. És mi ez itt? Ja! Ja, te cica. És ez mi ez itt? Ka! Kar. Autó. Hatu! És ez itt mi? Kakas. Kaka! Kakas. Yay. Jó, mondja Ebi. Szia, Bibi néni, köszönöm. Ja, köszönöm. Köszönöm. Ne. Mondja köszönöm. Kaka! Köszönöm, hogy így csinál a Ebi. Ja! Hogy csinál az Ebi? Abigail. Yes? Köszönöm. Kaka! Köszönöm, és nem yes, igen, anya. Okay, I know. Úgy.